koronázási jelvényekről szoktak beszélni összefoglalóan, ez egy kicsit megtévesztő ez az ilyen összefoglaló név, tudnik, ezek nem egyenértékűek, semmilyen szempontból nem egyenértékűek, tehát ezt ugye múltkor megbeszéltük, legalább háromféle módon lehet közelíteni, legalább, tehát nem csak ennyi. A Szent Koronához az egyik, amit mi megkísérhetünk a múltkor, művészettörténész szemszögből, tehát a művészeti értékét mérlegeltük. Ilyen értelemben sem egyforma értékűek. Hát a magyar Szent Korona torony magasan fölötte van a többinek, legközelebb hozzá a jogar van. Sok tekintetben összevethetők, nem fogunk ezzel ma bíbelődni, mert azért ez már egy kicsit szakmai jellegű kérdés, de azt tudni kell, hogy a jogar is nagyon nagy értékű, ha csak művészettörténeti értékét nézem. A többiek, a országalma ebből a szempontból hát másod vagy harmadrendű. Tehát művészeti szempontból ez nem egy remek mű, de nem lebecsülhető, vigyázat, csak nem tartozik egy olyan összetett formarend, illetve mondani való keretébe, mint amilyenben az előző kettő. Aztán vannak még egyebek, tehát van a palást, és van a kard, és van még olyan része is ennek a koronázási együttesnek, amelyikről egyáltalán nem szokott szó esni, pedig az aztán tényleg fontos lenne. Az pedig a kettős kereszt, tehát az apostoli kereszt. És teljesen érthetetlen módon ezt egyáltalán ki se állítják, szó sincs róla, pedig ennek, ha nem is művészettörténeti szempontból, abból a szempontból azért ez már nem olyan összevethető érték az előzőekkel, a palást az igen. Tehát a paláston kicsit elsiklottunk, de hát nem lesz szó róla ma, mert akkor tényleg bele fogunk veszni egy-egy ilyen részletkérdésbe. Viszont a második és harmadik szempontból, tehát közjogi szempont volt, emlékszünk talán még, amivel én itt nem fogok foglalkozni, mert azzal az utánam következők, elsősorban Tóth Zoltán József fog részletesen foglalkozni, és hát van egy harmadik, az a szakrális szerep. Most a szakralitás szempontjából azért van ennek is jelentősége, tehát az országalmának is, hiszen ne felejtsük el, hogy a Madonna ábrázolásokon, tehát amikor a gyermek Jézussal a karján jelenik meg a szűzanya, ott azért a gyermek Jézus kezében országalma van. Tehát ezt azért nem lehet mondjuk a szakralitás köréből kivonni, csak művészettörténeti szempontból nem olyan magas szintű. És a kettős kereszt, tehát az úgynevezett apostoli kereszt viszont rendkívül fontos. Tehát az közelíti a Szent Koronának a szakralitás szempontjából a jelentőségét. Miért? Azért, mert ahogyan a magyar Szent Korona az egyedüli Szent Korona, amennyire ismerjük az egész világtörténelem során, annyira egyedül magyar király neveztetik, kicsit magyartalanul kifejezve, de nagyon is hát az eredeti latin megfogalmazás szellemében, tehát bizony egyedül ő neveztetik apostolnak. Tehát nem apostolikus, hanem maga apostol. Tehát pontosan abban a legenda szövegben, amit mai napig a Szent István legendák közül kanonizálnak Vatikánban is, tehát ez a Hartwig-féle legenda, ebben mondja a megnevezetlen pápa, tehát ebben nem nevezik meg a pápát, nem mondják, hogy ez második szilveszter, sőt valószínűleg nem is ő. Ezt most nem tárgyaljuk részletesen, de a lényeg az, hogy ő úgy küldi haza Szent István követeit, hogy menjetek haza, és mondjátok meg uratoknak, hogy míg én, tehát ő a pápa, csak apostolikus, tehát apostoli, sőt fordítják így is, hogy apostolok szolgája, addig a ti uratok maga apostol. Na most ilyenkor azonnal rákérdez az ember, bármilyen tiszteletlenül hangzik is, hogy most akkor mondják meg már nekem, hogy melyik a magasabb szint szakralitás szempontjából. Maga az apostol, vagy az apostolikus? Hát akkor ezt szerint tessék mérlegelni a magyar királynak a súlyát. Tehát ezt azért nagyon tessék megtanulni, mert igaz, hogy magát a szöveget orba-szájba emlegetik, de nem olvastatják, és főleg ezt a részét meg nem hangsúlyozzák. Pedig pontosan itt van a lényeg. Tehát a magyar király, mint szakrális uralkodó, ő bizony fölötte áll a pápának bizonyos szempontokból vizsgálva. Mint ahogy ezt múltkor már megbeszéltük, a magyar Szent Korona szentsége fölötte áll annak a szintnek, ami fölött még a pápa diszponálni tud. És ez megint kemény ténykérdés. Tehát ezt megbeszéltük, ez 1308-ban egyértelműen kiderült, és tudomásul is vette az akkori pápa, ezt megneveztem a múltkor, már 5. Kelemennek hívták. És azóta sincs semmiféle
egyházi jogi változás ebben a kérdésben. Csak nem emlegetik. Tehát a Magyar Szent Koronának ebben az együttesében, mondom, a apostoli kereszt rendkívül fontos, hogy miért nem emlegetik, hát gondolom ebből a pár mondatból azért gyaníthatják, hogy miért nem emlegetik. Na akkor menjünk tovább. A következő képek most már a német-római császári koronát mutatják nekünk. A kettő között következő szempontokból érdemes egy vizsgálatot elvégezni, illetve összehasonlítást végezni. A koronáknak alakilag kétféle csoportját különböztetjük meg, nem mi modern kori vizsgálódók, tehát művészettörténészek, régészek, történészek, hanem már a középkorban, tehát írásos nyoma is van ennek, hogy tudnélik, alaki szempontból vagy nyitott koronáról beszélünk, vagy zárt koronáról. Most a német-római császári korona félreérthetetlenül nyitott korona.